Sziasztok! A mai befektetői körkép elején nézzünk meg egy kis kitekintést, hogy lássuk, honnan indultak a most következő folyamatok, így könnyebb lesz kontextusba helyezni. Szerintem mindenkinek ismerős, hogy 2020 tavaszán volt az első karantén, ekkor sok ország szinte egyszerre zárta le a gazdaságát, akár önszántából, akár azért, mert Kína lezárta a sajátját, és így ellátási nehézségei lettek. Ez egy nagyon hirtelen és jelentős visszaesésként jelent meg globálisan, már ami a piacok teljesítményét illeti. Ezt viszont egy ugyanolyan gyors és hirtelen növekedés követte, ami világszerte egyszerre megjelenő költségvetési és monetáris politikai döntéseknek volt köszönhető. Ezzel jelentős mennyiségű plusz pénzt nyomtak a gazdaságba, akár közvetlenül eszközvásárlásokon keresztül, akár más módon. A képen azt láthatod, hogy az Amerikai Egyesült Államok mennyi pénzt nyomtatott annak érdekében, hogy stabilizálja a helyzetét. Ez GDP arányosan mintegy 25%-ot tett ki. Ez a végtelen pénz ígérete nagyon gyorsan talpra is állította elsősorban a részvénypiacot, de emögött sajnos lemaradt a tényleges teljesítmény arányos növekedése. Ennek kiváltó oka, hogy a szolgáltató szektor jelentős része vagy karanténban volt, vagy éppen még most sem tudja, hogy mire számíthat. A gyártószektorban pedig jelentős problémákat okoz az ellátási láncokban tapasztalható elakadás. Magyarán termelne, csak nincs alapanyag. Most, hogy átnéztük a múlt eseményeit, nézzük meg, hogy most szétnézve mit tapasztalhatsz. Az inflációs helyzetet nem kell bemutatni. Idehaza is komoly kihívást jelent a jegybanknak, de globálisan is ugyanaz a helyzet. Az inflációról korábban már készült egy videó, ezt itt tudod elérni. Ebben szó esik arról is, hogy miért szükséges lépnie a jegybankoknak. Az inflációnak jelen helyzetben több kiváltó oka is van. Az egyik a még mindig fennálló ellátási hiány a már említett gyártószektorban. A gépgyártásban és az autóiparban a chiphiány komoly problémát jelent. Erre a gyártók is reagáltak, mégpedig úgy, hogy kevesebbet termelnek, így a magasabb jövedelmezőséggel bíró árukat állítják elő a tömegtermék kárára. Ennek hatása természetesen könnyen visszagyűrűzhet az autógyárakat kiszolgáló cégekhez, elvégre a kevesebb darabszám kevesebb megrendelést is jelent feléjük. Az árszínvonalra hatással vannak a spekulatív pozíciók, amiket elsősorban a nyersanyagok árára nyitottak. De az inflációt felfelé tornázta például az egyensúlytalanság, amit a kereslet és a kínálat között figyelhetsz meg. Ha valamiből hiány alakul ki, akkor aki teheti, megveszi magasabb áron. Most pont a szállítás és gyártás nehézségei miatt komoly hiány alakult ki néhány területen. Az egyensúlytalanság oka például, hogy a home office miatt sokan maradtak odahaza, és ha már így alakult, elkezdtek egyre többet költeni lakásfelújításra, valamint a bútorok cseréjére is. Az építőanyagok piacán jelentkezett jelentős áremelkedés az újonnan épülő ingatlanok árában is jelentkezik. Ebben az inflációs helyzetben a befektetők olyan eszközt keresnek, amely ennek szintje fölött teljesít. Mivel a jegybankok pénznyomtatása jelentős likviditási pluszt adott, így ez az irány sok esetben a részvényekben csapódott le. A kötvényeknél alacsony az elérhető eredmény, és a bankbetétekre se kapsz igazából semmit sem. Így maradnak a részvények. A kérdés, hogy mit érhettél el velük. 2021-ben idáig szinte minden részvény jól teljesített, és ha minden így marad, az elemzők ugyanígy növekedést várnak az év hátra lévő szakaszára is. Itt már csak a növekedés várható mértéke a kérdéses, elvégre ez sok minden megakaszthatja. A jó teljesítmény alól kivételek voltak a fejlődő piaci részvények. A szeptemberi befektetési körkép Kínáról szólt, ott volt arról is szó, hogy Kína megpróbálja megakadályozni, hogy a kínai tech óriás cégek az amerikai tőzsdére is bevezessék a papírjaikat. Mivel a fejlődő piaci részvények nagyjából harmada kínai papír, így ez a belső szabályozási változás ezekre is hatott, méghozzá negatívan. Valamennyi eredményt elérhettél velük, de közel sem annyit, mint bármi mással. Ettől eltekintve viszont gyakorlatilag bármit választhattál, hogy szép eredményt érj el. Akár euróban fektettél be mondjuk az osztrák sógornál, akár idehaza forintban vetted meg a Box Indexben szereplő cégek papírjait. Az igazi szupersztárok viszont a növekedési részvények voltak, és talán maradnak is még egy darabig. Ilyenek például az Apple vagy a Google anyagcég az Alphabet, de akár az Amazont is említhetnénk. Ezek ugyanis jelentősen túlteljesítették az értékalapú befektetéseket. A részvényekről szóló videóban volt arról szó, hogy mi a különbség a növekedési és az értékalapú papírok között, ezt a részt itt érheted el. A jelentős növekedés oka egyrészt a nagyon olcsó finanszírozás, valamint a rendkívül alacsony hozamkörnyezet. Ezek a jelentős növekedést felmutató cégek jellemzően technológiai cégek, amelyekre nagy szükség volt a karantén alatt.
Jogos a kérdés, hogy ezeknek a technológiai cégeknek mi hajtotta fel az árfolyamát. Alacsony hozamkörnyezetben a hosszú távú cashflow diszkontált értéke felnagyobodik. A hosszú távú cashflow az az összeg, amit a következő években vagy akár évtizedekben fog egy cég megtermelni. A jegybanki alapkamatról szóló rész végén volt arról szó, hogy az alapkamat változása hogyan hat a befektetések árfolyamára. Az eltérő időpontokban megérkező pénzáramokat csak úgy tudod összehasonlítani, ha egy közös időpontra számolod át. Így fontos, hogy milyen hozamkörnyezetben vizsgálod ezeket a pénzáramokat. Elvégre ekkor a diszkontráta változik. Ha az R, mint az adott hozamkörnyezetben a piac által elvárt hozam csökken, akkor annak a hatványa is csökken. Magyarán a diszkontált értékek nőnek. Ugyanazt a hatást éri el, mint hogyha a pénzáram nőtt volna jelentősen változatlan hozamkörnyezetben. És az árfolyamokat leginkább az ebbe vetett hit lendítette fel. Bár jós gömböm nincs, de van néhány terület, ahol változás várható az eddigiek alapján. Így nézzük meg, hogy év végéig mikre számítanak az elemzők. A fejlődő piacokról már volt szó, hogy Kína jelentősen visszavetette ezek növekedési lehetőségét. Amennyiben rendezik soraikat, valamint az ellátási láncokban sem lesz további fennakadás, úgy ezeknél az indexeknél, valamint az ezekre épülő befektetéseknél jelentős növekedésre lehet számítani. Kínában idén várható, hogy az építőipart megreformálják. Bár úgy tűnik, hogy az állam megmenti az Evergrande óriás céget, de ennek esetleges csődje magával ránthat nagyon sok kínai céget is, mivel mind hasonlóan működtek. A nyersanyagok árát a spekulatív pozíciók is jelentősen mozgathatják, valamint egy esetleges karantén is hatással lehet rájuk. Emlékezzünk vissza, 2020 áprilisában a nyersolaj ára $38 volt hordónként. Igen, jól hallottad, mínuszba csúszott az ára, amire eddig soha nem volt példa. Kérdezheted, hogy ez hogy történhetett? Nos, a karantén miatt annyira nem volt szükség az olajra, hogy a kitermelők fizettek azért, hogy valaki vigye el tőlük a többletet. Ennek az egyik nyertese Kína volt. Hamarabb is indult újra, emiatt pont szüksége volt az olajra, a tárolókapacitása is megvolt, és a nagyon alacsony áron beszerzett olajjal könnyebben tudta a gazdaságát újraindítani. Az arany árában nem várható túl sok mozgás, az is inkább csak csökkenés, mint sem növekedés. Az arany értékmegőrző funkcióval bír, épp ezért reálhozam érzékeny termék. 2019-ig komoly felfutást tapasztalhattunk meg az árfolyamában, de ezt a hozamnövekedés megfékezte. Amíg a részvények árának dinamikus emelkedése tart, addig az arany árában nem valószínű jelentős változás. Az ingatlanok területe már egy másik kérdés. Itt volt egy kis megtorpanás, ami inkább a bizonytalanságból fakadt. De az ingatlanok iránti kereslet már önmagában is árfelhajtó hatású, ehhez hozzávéve az építőanyagok és a munkaerő árában tapasztalt emelkedést már nem is csodálkozhatsz azon, hogy drágulnak az ingatlanok, mivel ez a két utóbbi szintén beépült az újonnan épült ingatlanok árába. Ennél a témakörnél már megoszlanak a vélemények, hogy van-e buborék vagy sem. Ha a megkezdett építkezések számát nézzük például az Egyesült Államokban, akkor nincs buborék, elvégre a 2000-es évek elején sokkal több építkezés indult. Ha viszont ugyanitt az ingatlanárak emelkedését figyeljük, akkor már a 20% fölötti emelkedés utalhat egy lufira. Ahhoz, hogy a befektetések területén számodra is jó döntést tudj hozni, szükséges, hogy a jelenlevő kockázatok közül a leginkább fontosabbakat megismerd. Úgyhogy zárásként következzenek most ezek. A sorban az első, hogy ha újabb Covid variánsok jelennek meg, akkor az erre adott gazdasági választ nem láthatjuk előre. Így az újonnan megjelenő vírusmutációk könnyen okozhatnak turbulens időszakot a piacokon, vagy akár a növekedés jelentősebb megtorpanását is okozhatják. A korábban már említett magas inflációs szint nem csak önmagában a szintje miatt okozhat problémát. Itt a leginkább nagy kérdés, hogy tartós infláció lesz-e. Ezt még a szakértők sem tudják pontosan megmondani. Sokan úgy gondolják, hogy az ellátási láncok beszűkülése miatt egy palacknak hatás jött létre, így a leesett kínálathoz képest magas kereslet tornázta fel az árakat. A kínálat rendeződése után visszaáll minden az eredeti szintre. Viszont, hogyha nincs nekik igazuk, és tartós az infláció, az komoly problémákhoz vezethet, ugyanis itt a reálgazdaság teljesítménye ezt nem indokolja. Ekkor könnyen stagfláció alakulhat ki. Ebben az esetben úgy emelkednek az árak, hogy nincs mögötte valós gazdasági növekedés. Ekkor a jegybankok keze nagyon meg van kötve, hogy ha kamatot emel, akkor a beruházások szintje fog lecsökkenni, mivel a finanszírozási lehetőség is csökken és a költségek nőnek, ez magasabb munkanélküliséget eredményezhet. A magasabb munkanélküliség pedig kisebb kereslethez vezet, így ártanak a gazdaságnak.
Kamatcsökkentéssel pedig fűtik a gazdaságot, ezzel együtt növelik az infláció már amúgy is magas szintjét. Az infláció egy részét képezi az árbér spirál megjelenése. Azaz közel sem elképzelhetetlen, hogy a munkavállalók, mivel már most jelentős a munkaerőhiány, a megemelkedett árak miatt jóval magasabb bért fognak kérni. Ezt a gyártók az áraikba is beépítik, ezzel tovább növelve az árszínvonalat. Végül, de nem utolsó sorban kockázatot jelent a nagyobb amerikai indexeken belül a technológiai cégek jelentős túlsúlya. Ha megnézed ezt az indexet, ami az 500 legnagyobb amerikai cég papírjainak indexét mutatja, akkor láthatod, hogy jelentős növekedésen ment át. Ha a 100%-ot visszaosztod, akkor arányaiban nagyjából 0,5% jutna minden cégre. A top 5 viszont egyesével 5% körüli arányt képvisel, és ezek mindegyike technológiai. Ez még önmagában nem jelent bajt, de ha visszaemlékszel a dotcom mulfira, akkor emlékezhetsz arra is, hogy ott is a tech cégek túlértékeltsége volt a fő probléma. Amennyiben ezeknél a cégeknél egy jelentősebb árfolyamesés előfordulna, akkor az ezeket az indexeket követő ETF-ek az előre rögzített logika miatt akár veszteséggel is eladnák ezeket a papírokat. Ez pedig további árfolyameséshez vezethetne. Mivel az index követő alapból kismillió és még egy van, ez könnyen öngerjesztő folyamattá nőhetné ki magát.